Kicsivel több mint egy hét és elstartol a székesfehérvári királyi napok. A Szent István ünnepe köré szervezett összművészeti fesztivál 10 napos programsorozata a város legfontosabb eseménye, amely minden évben igazi kulturális csemegékkel várja a fehérváriakat és a városban látogatókat. A koronázási ünnepi játékok időutazásra hívja idén is a kicsiket és nagyokat, a belvárosban pezsgővásári hangulat fogad majd mindenkit, valamint színes program kavalkádot is ígérnek a szervezők. Mézünneppel kezdjük meg Fehérvári Fúvós Fesztivállal, az 1100 év Európában, 20 éve az Unióban kulturális programsorozat is elindul majd ezen a hétvégén, 11-én vasárnap pedig a hivatalos nyitógálával, a Néptáncfesztivál programjával fogjuk elkezdeni a királyi napokat, utána ugyanúgy néptáncprogramokkal várunk mindenkit, és fellépésekkel, felvonulással, térzenével, táncházakkal. Emellett pedig az Icsi színpadon a Bikini, a Bogosi Brothers Company és Fenyő Miklós koncertjét élvezhetik majd az érdeklődők, de nem csak a belvárosba várják a kikapcsolódni vágyókat. Öreghegyen ugyanis ismét megrendezik a több mint 3 évtizedes hagyományra visszatekintő öreghegyi mulatságokat. Az esemény részleteit sajtótájékoztató keretében ismertették, amelyen részt vett Östör Anna Mária, a városrész önkormányzati képviselője is. Az eseményen elhangzott, hogy a hagyományos programelemek mellett újításokkal is készülnek a rendezvényre. Az öreghegyi mulatságokkal kapcsolatban, ugye ez egy hagyományos programelem évről évre itt a városban, most már 32. alkalommal tartjuk meg. Az öreghegyi városrészben élők nagyon szeretik, nagyon várják, most is gyerekprogramokkal, színpadi koncertekkel és utcabállal fogunk készülni nekik, és természetesen egy fénylézersóval zárjuk majd az estét. A székesfehérvári királyi napok és az öreghegyi mulatságok ideje alatt forgalomkorlátozásokra is lehet számítani, amelynek részleteiről az esemény honlapján lehet tájékozódni.